Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az Excel, mi van vele, mit lehet tudni arról, hogy van ő, mi történik vele. Úgyhogy bele is kezdünk az Excel-s videónkba. Előtte elmondanám, hogy hétfőn, szokásunkhoz híven, hétfőn este 6-kor megint lesz az elengedés, élő bejelentkezés, és mindenkit szeretettel várok, ingyenes lesz, regisztrációhoz kötött, akik már voltak, azok már rutinosak, ugyanaz lesz az eljárás menete, akik nem, azoknak csak ennyi a külön tudnivaló, hogy a leírásban megtalálható a link, ahol lehet regisztrálni. A bejelentkezésnél ezt részletesen taglalom, hogy miért van ennek és mi az értelme, és mennyire kötődik ahhoz, hogy sikeres legyen az elengedés. Úgyhogy ezt tudjátok. Úgyhogy ennyi az, amit tudni kell, tehát a leírásban megtaláljátok a regisztrációs linket, ahol jelentkezhettek. No, akkor meg is nézzük azt, hogy mi újság az Excel, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi állapotáról, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetéről, mit tudhatunk meg. Néhányan elképzelhető, hogy kitartanak egy olyan munkahely mellett, ami egyébként hát egyáltalán nem jó a számukra, de lehet, hogy néhányan egy olyan, tehát amellett tartanak ki, hogy tőletek távol maradjon, függetlenül attól, hogy ez egyébként nagyon rosszul érinti őt, és ez a kitartó távol maradása, vagy a munkahelyen való ott maradása, azért az mégiscsak rosszul érinti, és ezért mégiscsak gondolkodik. De megnézzük akkor, hogy mire jut így a gondolkodásában, milyen eredményre jut így a gondolataiban a gondolatra, kérlek szépen. Hát ha végig gondolja ezt újra és újra, és tudatosul benne, hogy ez neki nagyon rossz, itt a lényeg az, hogy tudatosul benne, de tudatosan vállalja ezt mindazt a nehézséget, mindazokat a veszteséges élményt, amit ő megél. Például, hogyha egy olyan rossz munkahelyen van, akkor ott az megaláztatást, vagy azt az anyagi veszteséget, vagy a dolgokat, mert pillanatnyilag nem állott erő szempontjából, hogy ő ezen változtasson. Na nézzük még itt a kevés pénzt, hogy mi ez a helyzet. Úgy látom, hogy ez ennek a folytatása, tehát hogy nem állott még, hogy változtasson, hogy egy új dologba kezdjen, egy új életszakaszba kezdjen, mert tele van a múltból jövő sérelmeivel, tele van azokkal a félelmekkel, amelyekkel most még hatalmas belső csatározást vív. Tehát itt ugye, mint mondtam, hogy egyelőre kitart, függetlenül attól, hogy ő nem jól érzi ott magát, illetve nem jól érzi attól magát, hogy távol van valakitől. Mind a két esetben valahol ő érzi az, hogy ez neki nem jó, végig is gondolja, és úgy dönt, hogy mégiscsak marad, de azért, mert egyelőre túlságosan rányomja a bélyegét a múlt az ő pillanatnyi vagy jelenlegi életére,
és ezért nem képes az ő hitrendszerét, az ő mintáit megváltoztatni. Na például ezekről bővebben beszélek az elengedés élőkön, mert hogy miért nem tud ő ezen változtatni, az teljesen összefügg az elengedéssel, abszolút. De megnézzük akkor, hogy ez az ex a nézővel kapcsolatosan milyen gondolatai vannak, belül hogy áll a saját magával kapcsolatos gondolatait láttuk, most megnézzük a nézővel kapcsolatban, ennek az exnek milyen gondolatai vannak, erre kérek most, milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatosan. Mi ez a féltékenység itt még? Mélységesen meg van róla győződve a saját érzéseiről, amit veled kapcsolata van, érez, vagy arról is, hogy esetleg te szereted, de arról is meg van győződve, hogy itt az ő saját életét kellene hátrahagyni, amit eddig élt, ahogyan eddig élt, azokat az ő hát nem kellemes szokásait, a nem kellemes mintáit kellene, viszont ettől nagyon-nagyon fél, kétségbe van tőle esve. De nézzük még itt a tolvajt. Hogy arról mit tudhatunk meg itt? Hát körülbelül az, amit az előbb mondtam, tehát egy kétségbe van esve attól, hogy ő hogyan tudja hátrahagyni mindezt, pedig tudja, hogy mit érez iránta, tudja azt, hogy jó lenne, de a saját, és akkor itt visszajön, amit az előbb láttunk, hogy az ő saját módját nem képes hátrahagyni, és nem képes azt feldolgozni, és fél attól, hogy azt ő hogyan hagyja hátra. Hát tudjátok, amikor így ilyen dilemmában vagyunk, vagy legalábbis amikor én ilyen dilemmában voltam, akkor hagyták az égiek egy darabig ezt, hogy én csak így bizonytalankodjam, aztán egyszer csak rám döntötték a tornyot, ahogyan azt ugye a tarólapok mutatják. Ha úgy van, vagy olyan fontos a kettőtök kapcsolata, akkor rádöntik, ha nem, ha van változó lehetőség, hogy ő ebbe az életbe neki nem kell feltétlenül veled kapcsolatba kerülni, akkor viszont még hagyják szenvedni, és téged is persze. Na megnézzük akkor, hogy milyen érzései vannak ennek az exnek a néző iránt, mit érez iránta. Erre kérnénk szépen, mit érez a néző iránt. Hát nagyon szeretne találkozni veled, nagyon szeretne időt tölteni veled, nagyon szeretné megváltoztatni az ő hozzáállását ehhez az egészhez, a múlthoz való hozzáállását, és akár a kettőtök múltjához is, ahogyan az volt, és az érzéseit, ezt foglalja le. Na nézzük itt a halált, hogy az mit mond. Mi az, amit itt tudhatunk ezzel kapcsolatban? Hát a hatalmas félelmeket kellene neki hátrahagyni, mert jelenleg ez akadályozza meg azt,
hogy legalábbis az ő gondolatai szerint, ami itt az érzéseiben is nagyon is megnyilvánul, tehát, hogy ő neki, hogy ti ketten egy új, érzelmileg megújult és mély lelkiségen alapuló kapcsolatot hozzatok létre, ahhoz ő neki kellene hátrahagyni a saját félelmeit, ami pillanatnyilag akadályozzák őt, de ezt ő egyelőre nem képes. Hiába tudja, hiába gondolkodik azon, hogy de jó lenne veled lenni, de mégsem tudja megtenni. Na most nézzük, mi az akadálya, vagy a találkozás, a látogatásra, kérlek szépen. Hát egyeseknél az akadály, az a találkozás, az egyeseknél azt jelenti, hogy nagyon szeretné, nagyon mélyen vágyik rá, és nagyon kívánja ezt az egészet. Más esetekben azt is jelenteti, hogy a találkozásnak, illetve ennek a félelemnek a hátterében azok a nagyon mélyen gyökerező érzések vannak, amit ő a családjával, az otthonával kapcsolatosan érez. Hogyha ezt asztrológia nyelvére szeretném lefordítani, akkor neki nagyon domináns a képletében az IC, és a négyes ház, tehát hogy ott akár ott az is lehet, hogy ő neki ott nehezítésként ott van a négyes házában a Szaturnusz, vagy a leszálló holdcsomója, ami azt jelenteni, hogy ő neki ezzel hatalmas dolgai vannak, hatalmas karmikus feladata, hogy ő itt megtanulja a tisztánlátást, és meg tudja haladni önmagát, és ebben az esetben, hát itt semmi sem kényszerítő ettől még, például, hogy valakinek ilyen állása van, ez egyáltalán nem kényszerítő, csak azt mutatja meg, hogy bizony ő ezzel nagyon szenved. Mint ahogy itt a lapok is azt mutatják, hogy ő ilyentől szenved leginkább. Na, megnézzük akkor, hogy mire lehet számítani a következő egy-két hétben ettől az ex-től. Mi az, mire lehet tőle számítani? Mire számíthat a néző ettől az ex-től? Mi az, amire a néző számíthat ettől az ex-től? Mi az, mire számíthat? Hát tovább őrlődik saját magában, tovább szenved, tovább éli meg a folyamatos veszteséget, továbbra is ezt a szegénység tudatát éli meg, hogy jaj, szegény én, az áldozatiságot. De mint ahogy az előbb mondtam példaként, hogy amikor asztrológiailag valakinek a Szaturnusz a négyes házban van, vagy főleg ha az IC közelében, vagy a leszálló holdcsomója van ott, főleg ha az IC közelében, de nagyon sok minden más is utalhat erre, de ez ilyen nagyon tipikus, akkor ő neki nagyon és előző inkarnációkból, a családi dinasztiából származó, tehát a felmenőiktől származó nehézségek azok, amelyek akadályozzák őt abban, hogy tovább lépjen, akadályozzák abban, hogy hozzád közelebb kerüljön, és hát itt ez elodázom a felelősségvállalás súlyát, mert mint sokszor szoktam mondani, a felelősségvállalás nem azt jelenti, itt ilyen értelemben, a lelki értelemben nem azt jelenti, hogy én elmegyek dolgozni és adok enni-inni a másiknak, nem azt jelenti, hogy fedelet biztosítok számára, ez az anyagi síkon megvalósuló felelősségvállalás, amit szinte mindenki tud, vagy hát nagyon kevesen nincsenek ezzel tisztában. Én a lelki szintről beszélek, és itt folyamatosan az energetikai lelki szintre próbálom
mindenkinek ráirányítani a figyelmét, és vegyük ketté, mert itt nagyon-nagyon fontos, hogy a felelősségvállalás ebben az esetben azt jelenti, hogy én szembenézzek az őseim, vagy az én saját előző inkarnációs terheimmel, és belemerjek állni, akkor is, hogyha nekem ez kellemetlen. És igen, amikor például egy leszálló holcsomópont van itt a 4. házban, akkor ösztönösen azt érezzük, hogy nekem ott van a helyem, de nem. Ebben az esetben biztosan nem ott van a helyem, hogyha egy leszálló holcsomó van a 4-es házban, mert akkor a felszálló holcsomó az, ami nekem az életfeladatom, az a 10-es házba kerül, vagyis, hogy annak kell lenni a fókuszban, ami a felszálló holcsomópont jele. Tehát, hogy akkor nem ez a feladatom, hogy én most itt a családommal, azokkal legyek elfoglalva. Nem, hanem akkor magamra kell, a munkámra kell, a karrieremre kell helyezni a fókuszt, de mint mondtam, attól függ, hogy milyen jelben áll a felszálló holcsomó a 10-es házban, és akkor ez nagyon fontos. És például itt akkor el tudom mondani azt is, hogy itt van jelentősége az, hogy másodpercre pontosan korrigáljunk be egy horoszkópot, mert nagyon nem mindegy, hogy hova esik például, ettől függ az, hogy mi a mi életfeladatunk. Nagyon nem mindegy, hogy hova esik a Szaturnuszunk, hova esik a holcsomópontjaink, és az összes többi is, hiszen nagyon sok minden mutatja még például a horoszkópunkban vagy az életfeladatainkat, meg a sors feladatainkat. Azt is, hogy egy kapcsolatban milyen feladatunk van, és bizony azt tapasztalom, hogy erre nagyon-nagyon kevés hangsúlyt fektetnek, ugyanis ennek a tényleges és nagyon pontos bekorrigálása, bepontosítása, az hosszadalmas folyamat, az nem megy 1 óra alatt, vagy 2 alatt. És nagyon sok minden kell hozzá, többek között kell hozzá ismerni a recepciók tanát, és használni tudni, és a direkciókat is, a szolár és lunár képleteket is, és még a többit is, és a tranzitok, amiről így folyamatosan beszélnek, azok a legkevésbé szükségesek ahhoz, hogy mi megtudjuk az életfeladatunkat. A tranzitok abból a szempontból fontosak, amikor már tudjuk, hogy mi a dolgunk, és akkor látjuk belőle, hogy mikor fognak érkezni számunkra kedvező vagy támogató energiák, amikor könnyebb lesz egy nehéz feladatot, például itt ezt a feladatot megugrani. No, hát ilyenről is. Szóval ilyenekről tudok korepetálást tartani azoknak, akik már asztrológiával foglalkoztak, de ebben a kérdésben nem nagyon látnak tisztán. Én hát eléggé összefüggéseiben látom ezeket a dolgokat, olyan, mint hogyha nem olyan, biztosan tudom, hogy én ezt már korábbi inkarnációimban is tanultam, úgyhogy én amikor ezt így olvasom, akkor nekem olyan, mint hogyha csak ismételnék ebben az inkarnációmban, tehát azért is van az, hogy így könnyedén látom az összefüggéseket. Megnézzük itt ezt az özvegy férfit, hogy ő mit sajnálgat magába. Mi az? Hát egy új életet, egy új szokást az, amit sajnálgat, és még megnézem a veszteséget, hogy miért. Mi az, ami őt ebben az állapotában tartja? Mi az, amit őt ebben az állapotában tartja? Hát olyan, mintha itt most erre jönne válasz, amit az előbb itt kifejtettem, hogy beleragadt abba a családba, akár egy házasságba, vagy abba, hogy jelenleg van, és fél attól, hogy ő ezen bármilyen változtatást csináljon, mert, mint mondtam, az előbb példaként a 4-es házas leszálló holcsomónál, ott azt érzi, hogy ő ott van jó helyen. Tehát az azért, mert ő neki, ugye ez a csalafintaság az égiek részéről, hogy
hogy annak a leszállónak a szerepe a életünk első felében nagyon nagy szerepet, nagyon fontos, hogy ott mi jól berendezkedjünk, és utána fordul a dolog, és utána meg kell azt változtatnunk, és ez a feladat valójában, és akkor ezekről adnak így felvilágosítást, például itt így a hol csomópontok, meg az, hogy melyik házban van az, meg az, hogy éppen, meg milyen jelben az, hogy éppen konkrétan mi az ilyen, ami ösztönösen jól érezzük, de hát az biztosan meg kell változtatni az életünkben. Az az egyik és legfontosabb feladat, viszont nem kényszerítő erejű. Akkor tudunk fejlődni, hogyha ezt meg tudjuk csinálni, és akkor jutunk az isteni ítélő szék előtt egy kellemesebb pozícióba, hogyha mi ezeket az életfeladatokat legalábbis törekedtünk rá, utána jártunk, hogy mi az, és törekedtünk rá, hogy megvalósítsuk, mert mindet nem lehet, mert annyit szabnak ki, nem egyet, hanem sokat. Úgyhogy ez mind látható, és itt is az látszik, hogy ő ebben a pillanatban, vagy a következő 1-2 hétben még ezen nagyon sokat fogja törni a fejét, hogy csinálja, mint csinálja, már amikor egyébként meg jó, de nem is jó, tehát hogy ilyen kettősség van benne, vagy lesz benne, és ez lesz a nagy lecke az ő számára, meg mindenkinek, akinek ilyen hasonló állások vannak. Köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek a videót újra és újra. Köszönöm a lájkokat és a feliratkozásokat is, és a kommenteket is, amelyeket tesztek. A leírásban megtaláljátok tehát az elengedés élőnek a regisztrációs linkjét. Találtok ott lehetőséget erre az asztrológiai, hogy elmélyedjünk ebben a dologban, ebben tudok segíteni. Arra is találtok linket, és ott bővebben el tudjátok olvasni ugyanezt, amit elmondtam, vagy részben elmondtam. És arra is, hogyha az elérhetőségemet, hogyha bármilyen kérdésetek van, amíg viszont nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!